És azt írtam, hogy egy bandában, aztán megváltoztatta vele. Igen. Ribanc. Aztán te közelebb hajoltál, és azt suttogtad, én benne leszek a bandádban. Hogy van az apukád? Beszélhetnék inkább másról. Jól van. Szóval, mit akarsz csinálni? Ezt még sosem kérdeztem meg. Nos, ez nem teljesen a te hibád. Eléggé zárkózott vagyok, azt hiszem. Azt hiszed? Ezt mondják. Kék? Ilyen... És te? Igazából. Egyszer te is mondtad. Igen? Zárt könyvnek neveztél. Nos, a legjobb dolog egy zárt könyvben, hogy az elejétől kezdhetem olvasni. Talán ételkritikus vagy valami ilyesmi. Ketchupot teszel a steakre? Bemegyek és azt kérdezik, hé, nem maga a kajás srác? Erre én hívjatok 3 falat Baileynek. Aztán felszolgálnak egy vacsorát, és amikor előveszem a tárcámat, azt mondják, nem, uram, kérem, ma este a ház vendége. És aztán kifizetnek. Ez tényleg így megy? Igazából nem tudom. A rendben, kis ételkritikusom, mi az ítélet a kenyérről? Erről a kenyérről? Ó. Hát... Kicsit szikkat, de a vaj kárpótol ezért a szarért. Mélyen szántom. Ez $100 lesz. Nos. Bocs. Már másodszor hív. Mindjárt jövök. Mi van, haver? Elfoglalt vagy? Csak nem Nikivel vagy. Mit akarsz? Oké, szóval... Mi az? Ezt nem fogom elmondani Szarának, mert nem akarok drámázni. Utána néztem Niki apjának és a ráknak. És egészséges, mint a mag. Minden nap bejár dolgozni. Miért hazudna ilyesmire, Lian? Nem tudom, figyelemfelkeltésből. Felhívtam a kórházat, amit mondott, és azt se tudták, kiről beszélek. Nézd, tudod, hogy ilyen dolgokban mindig melletted állok. De úgy tűnik Niki és Szara beszélgettek rólad, aznap, mikor nem voltál bent, és Niki azt mondta, hogy csak úgy tekint rád, mint a kisöccsére, magyarán friendzónolt téged. És nézd, ezt talán szar hallani, de szerintem tudnod kell róla, mert nem is tudom, szerintem valami rossz szándék vezéli, vagy valami kibaszott pszichodolog van a háttérben. Lehet, hogy Szara féltékeny is kitalálta, de még ezt is kivesszük a képletből, az akkor is furcsa, haver, mint a Niki egy teljesen más emberre vált volna. Hirtelen teljesen oda van, érted? Minden rendben? Niki. Te... Mi az? Mindegy. Van számodra valamim. Mi az? Mi ez? Nyisd ki! Ez tigris szeme. Azt a... Anyukámé volt, aztán meg az enyém. Állítólag magabiztosságot és akaraterőt ad. Szóval... Most már lehetsz ételkritikus? Miért adod ezt nekem? Bár annyira, de annyira szeretlek. Nem hiszem, hogy tudnék élni nélküled. Jobban szeretsz bárkinél a világon? Igen, bárkinél jobban. Niki, Igen? tényleg rákos az apád? Nem.
Nem. Mi? Nem, ne csináld ezt! Azt hittem, kellemes esténk lesz! Miért számít ez? Azt hittem, kellemes esténk lesz! Az van. Semmi baj. Az van. Akkor miért számít ez? Nekem nem számít.